Köszönjük, Uram, hogy Te a csodák Istene vagy. Sokan vagyunk itt, Uram, akik itt ezen a helyen átéltük sokszor a Te csodádat. Itt ezen a helyen volt, akit meggyógyítottál szempillantás alatt. Sok embernek meggyógyítottad a bűnét, megbocsátottad a bűnét. Uram, ma se elégszünk meg kevesebbel, nagy szükségünk van rád. Tégy csodát ezen az estén. Vigasztald meg a szenvedőket. Érintsd meg és bocsásd meg a bűnöket. Érintsd meg és gyógyítsd meg a betegeket. Sőt, azokért is imádtunk, akik most otthonról követnek bennünket. Bármilyen betegségben szenvednek, az Istennek az ereje most járd át őket. Gyógyítsd meg őket. Szabadítsd meg őket. Emeld fel a beteg ágyákról. Vigasztald meg őket a szomorúak. Istennek természetfeletti érintése. És kiküldjük az Úrnak a beszédét. Uram, csak egy szót szól, és meggyógyul a szolga. Uram, a Te beszédet az mindent megváltoztat. Köszönjük neked, Uram, hogy közösségbe lehetünk a mai napon is veled. Köszönjük, hogy itt vagy. Köszönjük a testvéri közönséget. Köszönjük az egyházat, a zseniális, csodálatos művedet. Hálákat adom neked, Uram. És kérlek téged, Uram, hogy senkit ne engedj, hogy úgy hazamenjen, ahogy idejött. Hanem bocsáss ki a Te beszédedet, és ahogy az eső és a hó. Megcselekszi, amit Te kiküldöd. Így tegyél, Uram, a mai napon is. A Te beszédedet küld el, mi pedig megfogadjuk, befogadjuk, megteremjük az Úr Jézus Krisztus nevében. Amen, amen, amen. Adjunk egy bátor nagy tapsot Jézus Krisztusnak. És mondjad a szomszédodnak, hogy nagyszerű helyen vagy ma. Itt van az Úr, miattad és miattam. Azért jött, hogy megáldjon, megérintsen, meggyógyítson, megszabadítson, megváltoztasson. És kérlek, hogy köszöntsétek is egymást nagy szeretettel, és halleluja. Külön köszönjük azokat, akik először vagytok a körünkben, Isten hozott benneteket, az Úr áldjon meg, és töltse be a te szükségeteket egy tapsal, pedig azokat is köszönjük, akik interneten követtek bennünket, megtisztelő számunkra. Múlt hetekben nagyon sok levelet kaptam, igaz, hogy születésnapom is volt, de mindenképpen nagyon értekeljük, és a szeretetetekkel elhalmoztatok, úgyhogy szinte birkoznunk kellett vele. A kedves részetekről. Még mielőtt az ige hirdetésbe belekezdenénk, hadd hívjam fel a figyelmeteket egy olyan könyvre, amit délelőtt volt idézve belőle. Végre egy nyelvet beszélünk. Hát amikor ez már megtörténik egy házasságban, általában már az 99%-ban, az már csodálatos házasság. Ezt kell adja meg az Isten. Addig az egyik törökül beszél, a másik kínaiul, addig még vannak dolgok. De meg lehet tanulni. Van, akinél úgy megy, mint az elefántnál, van, akinél gyorsabban. De egy biztos, hogy a délelőtti összetelen... Hányan voltatok délelőtt? Szóval akik nem voltatok, szeretném elmondani, hogy az életetek egyik legnagyobb mulasztását követtétek el. Képzeljétek el, olyan üzenetet kaptunk, hogy a legkilátástalanabb házasságnak is reménységet kaptunk. Arról volt az egyik üzenet, ha megengeded, elismétlek egy-kettőt. Engem elkapott, és muszáj elmondjam, hát milyen, hogy én nem prédikáljak vagy egyszer. Hogyha elfogy a bor, mi a teendő? Bármilyen házasságban előfordul, hogy elfogy az öröm, vagy a szeretet, de egy csodálatos receptet kaptunk a délelőtt, hogy az Úr nem csak, hogy azt adja vissza, ami volt, a legjobbat adja. De a recept az, hogy hallgassuk, amit ő mondott. Hát ahhoz itt kellett legyél,
elmondani nem tudom, az nekem kellene 3 óra, hogy valahogy összefoglaljam, amit előtt hallottunk, de nagyon-nagyon jó üzenet, nagy reménység volt a számomra is. És még egy nagyon fontos gondolat, hogy a szellem, a spiritus, amikor kimegy, megelevenítette Ádámnak az kaszniát. Hát igazából ő csak egy cserép volt még akkor, egy darab sár. Hát amikor úgy lepusztul egy házasság, hogy már csak 2 csonk marad, amikor belefúj a Szent Szellem, megelevenedik, még a halott is. Körülbelül ez volt a fő téma, mondom, ez most nagyon dióhéjba elmondtam, de tényleg nagyon nagy áldás, és nagyon örvendtem, és éreztem, hogy a Szentlélek, hiszem, hogy többünkhöz szólt, legalábbis hozzám szólt, és hiszem, hogy ma is van az Úrnak délután üzenete. Ő nem csak délelőtti jár Gyülibe, délután is jár. És hiszem, hogy most is az Úrnak van szava hozzád. Tudjátok, hogy általában az ember dönti el, hogy mivel megy haza. Mindig, ahogy eljössz a gyülekezetbe, eldöntöd, hogy hogy fogsz hazamenni. Egy alkalommal Jézus szolgált, nagyon sokan ott voltak az összevetelen, de volt egy asszony, aki eldöntött, hogy áldással fog hazamenni. Még azt is eldöntött, hogy meg fog gyógyulni. Azt mondja, elmegyek, megérintem, meggyógyulok, és hazamegyek. Ő már így ment. És egyszer csak megérinti Jézust, Jézus mondja, hú, valaki megérintett. Péter mondja, hát uram, hogy ki valaki megérintett. Nem látod, hogy lögdösödés van? Az egész tömegből egyedül ez a hölgy értette a lényegét. Úgy is el lehet jönni Isten tisztelt, hogy megyünk, mert szombat van, és úgy is, hogy ma megérintem az Urat. És ma az Úr megérint téged. És nyissa meg az Úr mindannyiunk szívét, és nyissuk meg a szívedet. Mert hidd el, hogy az Úr ma is azért jött, hogy meggyógyítson, megérintsen, megváltoztasson. És pont azt adja, amire a legnagyobb szükségünk van. De egyet szeretnék elmondani. A Bibliát elolvashatod sokszor, de soha nem fogsz olyan találni, hogy az Úr cserbe hagyta volna az ő népét. Ha éhesek voltak, megetette. Ha szomjasok voltak, megitatta. Ha bajba voltak, megsegítette. Ma is, ha megnyitod a szívedet, azt fogod tapasztalni, te. Ez az Úr pont hozzám szól. Ez a pásztor mindent elmondott Ádámnak. Teljesen el vagyok árulva. Hidd el, hogy a Szentlélek itt van, és hálásak vagyunk, kedves barátomért, örök barátom van itt, nagyon kevés ilyen barátom van, de Arató Ádám az örök barátom. Én már 26 éve, ez se olyan rövid, de hálát adok az Úrnak, az Arató Ádám, kedves barátomért, kedves felesége is itt van közöttünk, és szeretném bemutatni nektek a kecskeméti, és még hány ilyen szatellit gyülekezetek, sok-sok, megszámlálhatatlanok mind szinte gyülekezetekbe szolgál. Nagyon sokszor már szolgáltam én is Kecskeméten, rendkívül nagy élmény volt közöttetek szolgálni, és most nagyon örülök, hogy te is eljöttél, és köszönjük szépen, hogy eljöttél, és délőtt is nagy áldás voltál, és hiszem, hogy délutánra is az Úr tartogat áldást a számunkra. Úgyhogy amit az Úr a szívedbe helyezett, mindent bele. Köszönöm, hogy itt lehetek, dicsőség az Úrnak. Ez már olyan, mint a legendás Budaörsi ház. Ezt mondták, ott értem meg még Sándornál, 87-ben német Sándornál, és úgy hívták, utána Budaörsiben még egy pár évig voltunk, és a legendás Budaörsi ház. És most már ez a legendás marosvásárhelyi gyülekezet, mert a ti hiteteknek az egész országban híre van, a YouTube, meg Facebook, ezeknek köszönhetően rengetegen nézik a dolgokat, úgyhogy, és én is szoktam nézni, nekem is nagy áldás, úgyhogy innen, most én ott vagyok, amit szoktam nézni, halleluja. És nagyon köszönöm a meghívást, én ebbe a barátságot nagyon hálás vagyok az Úrnak, mert feleséget is az Úr adja, de a jó barátokat is az Úr adja, és az ilyen barátja, büszke vagyok, óvodában is büszke voltam, hogy milyen barátaim vannak, hogy tűzolt az apukám, meg mindent mondtam, és most még büszkébb vagyok, ilyen barátom van, hogy a Sándor és a Emma baráti házas párunk, és ők sokkal többet kaptam ebbe a barátságba, mint adtam, de az igyekszek valamit visszanyomni.
Dicsőség az Úrnak, tehát az egész világon híretek van, és nézem, körülbelül együtt, sőt, hát én előbb lettem hídgyűlés, de körülbelül együtt kezd egy ívású keresztények vagyunk, és miért van neki nagyobb gyülekezete, nagyobb befolyása, minden, és ezen gondolkodtam, hogy miért nem nekem, miért nem enyém a nagyobb gyülekezet. És egyszer a feleségem olvasott egy könyvet, és ő mondta, hogy volt egyszer egy Amerikában egy megagyülekezett pásztora, ki mindent beletett, apait, anyait, kakaót, minden, hogy minél nagyobb gyűlje legyen, és tett, hogy minél több ember megmentsen a pokoltól, tanítványát tegyen, csinálta, és már volt, hogy 1500-2000 fős gyűlje. És ment egyszer haza, de mindent akart tenni, és tényleg meg is tett jó szívvel, és volt ajándéka minden. És ment hazafelé, elment egy gyülekezet mellett, és látta, hogy 4-5000 fős gyülekezet, ugyanannyi idős pásztora, mint ő. Hazament, és elkezdett sírni az Úrhoz, mondta, Uram, hát ez mi? Hát teljes szívvel csinálom, én is azt szeretném, hogy minél több ember megmeneküljön. Ezért könyörgök, böjtölök, mindent megcsinálok, tizedet fizetek egy héten, mindent. Mindent megcsinálok, és akkor mondja, és akkor szólt hozzá az Úr. Igen, mert ő második generációs keresztény. És azért a Sándor, az már gyerekkorában is az apjával járt evangélizálni. Én meg nem mondom el, hogy hova jártam gyerekkoromban. Jobb, ha nem tudod, de nagyon az ellenkezője. Ugye egy dicsőség az Úrnak, hogy itt lehetek. Én bennem ez van, hogy ezért is olyan látszik, aki másik generációs Úrban nőtt fel, szüleinél azt a hitet elkapta, azt a látást, hogy szervezte az apád is a gyülekezeteket, ugye? Együtt mentek gyerekkorban, azt már nehéz bepótolni. De azért bízok az Úrba. Nem adom fel a vésen, nem olyan fából faragtak. Úgyhogy eljött a Kecskemétre egyszer, még lehet, hogy nagyobb lesz. De nem versenyzünk, amennyit az Úrat, dicsőség az Úrnak. De hagyom minél többet, és pont erről akarok beszélni. Úgyhogy föl is olvasnám az igét. És itt szeretném megköszönni a nagy nyilvánosság előtt azt a sok-sok áldást, amit a személyesen az ige hirdetésen keresztül kaptam, Sanyi. Szólt hozzám, testvérek is egy csomóan nézik a Gyüliből, a Német Sándort, meg Fodó Sándort nézhetitek, a többit azt nem. Mondom, hogy ha azt nézitek, meg engem meghallgattok, akkor mi? Akkor már csak a fejetek lesz ezen túl nagy, a többit tartsátok meg. Ez a veszély van, hogy minden ezért megnéznek otthon, a fotelból, de egyet se tartanak meg. Meghallgatod Sándor 2, harmadik Alexandert, mindent meghallgatsz, utána már csinálhatod, menj meg a városodat. Na nézzük, tehát 2 Mózes 1:7-től olvasom a Bibliát. Hát a második Mózes könyve első rész, 7. fejezet, vagy 7. verszak. Izrael fiai pedig szaporák voltak, szaporodtak, és sokasodtak, és igen-igen elhatalmazottak, úgyhogy megtelt velük az ország. Azonképpen új király támadt Egyiptomban, aki Józsefet nem ismerte, és mondta az ő népének, íme az Izrael fiainak népe több és hatalmasabb nálunknál. Nosza! Bánjunk okosan vele, hogy el ne sokasodjék, és az ne legyen, ha háború támad, ő is ellenségünkhöz adja magát, és ellenünk harcoljon, és az országból kimenjen. Rendelének azért föléjük robotmestereket, hogy nehéz munkákkal sanyargassák őket, és épített a fáraónak gabonatartó városokat, Pitomot és Ramszeszt. De minél inkább sanyargatták őt, annál inkább sokasodik, és annál inkább terjeszkedik. És féltek vala az Izrael fiaitól. Pedig kegyetlenül dolgoztatták az egyiptomiak az Izrael fiait, és kemény munkával keserítették életüket, sárcsinálással, téglavetéssel, és mindenféle mezei munkával, minden munkájukkal, melyeket kegyetlenül dolgoztattak velük. És szólt Egyiptom királya a héber bábáknak, akik közül egyiknek Sifra, a másiknak Pua volt a neve. És mondta, mikor a héber asszonyok körül bábálkodtok, nézzetek a szülőszékre, ha fiú az, azt öljétek meg. Ha pedig lány, az hadd éljen.
de a bábák félték az Isten, és nem cselekedtek úgy, amint Egyiptom királya parancsolta nekik, hanem életben hagyták a gyermekeket. Hívatta annak okáért Egyiptom királya a bábákat, és mondta nekik, miért műveltétek azt, hogy életben hagytátok a gyermekeket? A bábák pedig mondának a fáraónak, mert a héber asszonyok nem olyanok, mint az egyiptombeliek, mert azok életerősek. Minek előtte a bába hozzájuk eljutna, már szülnek. Annak okáért jól tett Isten a bábákkal. A nép pedig sokasodott, és igen elhatalmazodott. És lőn, hogy mivel a bábák félték az Isten, megépítette az ő házukat. Parancsolt azért a fáraó minden ő népének mondván, minden fiút, aki születik, vessetek a folyóvízbe, a lány pedig hagyjátok mind életben. Ámen, azt mondja az ige, így történt. Tehát dicsőség az Úrnak, egy nagyon érdekes részlet. Ugye a Biblia az, amikor úgy nagyon bekeményedik Isten országa és a sátán királysága közötti konfliktus, azokkal a részekkel foglalkozik, és ugye mostanában azért nagyon életbe lépett a Máté 24-nek az igéi, és hogy tudjátok jól, hogy Jézus Krisztus a Máté 24-ben megprófétálta, hogy mik az ő eljövetelének az új világkorszaknak a kezdődésének a jelei, előjelei, amiből meg lehet állapítani, hogy ő visszajön, és egy új világkorszak lesz. Csak mi most még ebben élünk, és annyira megszoktuk már, de lesz egy teljesen új világkorszak. El fog jönni Isten országa látható szinten, nem lesz fáraó gyerekek, nem lesz betegség, bűn. Eljön Isten királysága, egy boldog, olyat készített Isten az őt szeretők számára, ami szem nem látott, fül nem hallott, és embernek szívek csak meg se gondolt. De nekünk... kijelenti Isten, már most, mert újjászült-e élő reménységre, ezt látjuk, hogy kijövünk ebből a világkorszakból, ezért imádkozunk, hogy jöjjön el a te királyságod, és ott leszünk a fényben, a könnyeinket eltörli majd, már megvan írva régen, és zengjük azt a szent ősi dalt, dalolj! Tehát ott leszünk a fényben, az a fényország. Dicsőség az Úrnak, na most még nem vagyunk ott, ez a nehézség egy kicsit, de viszont most itt vagyunk, és ez a rész is erről szól, és a Máté 24-ben ez nagyon érdekes, amikor kérdezték, hogy mi lesz a te eljövetelednek, és mi lesz az új világkorszaknak a jelei, előjelei, akkor Jézus mondott 7 kőkemény dolgot, viszont mondott 1 jó dolgot, és ezt az egy dolog, az viszont azt a hetet lesöpri, és én erről akarom ma beszélni, mert itt is erről volt szó, hogy kezdtek, ugye ezt mondja itt Isten, hogy elkezdtek szaporodni, és azt mondja, hogy Abcse 7.17-ben ugyanerre az időre visszautalva, hogy mikor pedig elközelgett az ígéretnek ideje, amit Isten esküvel ígért Ábrahámnak, megnövekedett a nép, és megsokasodék Egyiptomban. Tehát Isten Ábrahámnak megígérte esküvel, hogy ki fogja hozni a népét, a leszármazottjait Egyiptomból, de amikor közeledett ez az idő, előtte elkezdtek nagyon-nagyon sokasodni. És az a sok rossz hír, tehát most ugye hallatok kell háborúk híreiről, meg is énekeljük ezt, minden, de van ezzel szemben áll egy hatalmas nagy jó hír. Tehát van egy nagyon rossz hír, ezt bármikor egy nap 24 órában hallgathatod, nyomják rád, még azt meg is négyzetre emelik, és rossz hír, itt megmondom nektek, hogy ki az, aki a rádiót hallgatója, a Google híreket nézte, és ki az, aki a Bibliát olvasta. Mert a Bibliában a jó hír van benne. És most nagyon kell vigyázni a szívedre, és szavazz a Fideszre, majd nem tudom én kire. Szavaz Jézusra, annyi rossz hír van, az ördögnek annyi munkája van a földön, és annyira ijeszgeti, hogy Jézus kifejezetten felhívta a figyelmet, hogy hallanatok kell háborúk híreiről, háborúkról, hogy egy olyan hírvilág lesz, és abból a hírből, a csapból is az ördögnek az ijeszgetése folyik. Nem tud más csinálni, csak ijeszgetni, megfélemlíteni. Ezt csinálja már, ez nem áll le, de le fog állni mindjárt. De téged nem bír megijeszteni. És akkor még a többi se, piskóta, a többi hír se, kis járványok,
meg a többi. Tehát a többi sem piskóta, de most nem akarok ebben nagyon belemenni, ezt hagyjuk a profécia magyarázókra, de az biztos, hogy majd amikor a négy lovast elengedik, ugyanaz az előtte már egy kicsit olyan fél kis szamár, meg olyan kis elő, olyan csapások, ugyanazok a csapások, háborúk, járványok, gazdasági válság, és földrengések, halál, lovasai, ugyanúgy ezek valahogy már valami előszelük itt van, és ezek lovagolnak. Na de miért nem félünk? Nem azért, mert addig nem fél, míg engem látsz, addig nem fél, amíg a Szent Szellem itt van. Egy sokkal nagyobb itt van, mint az ördögi hírekben, itt van köztünk a feltámadt Jézus, itt áll közöttünk Jézus Krisztus, itt van az ő ereje, hatalma, és erről szól nekem ez a rész, hogy ugyanúgy, ahogy Noé bárkája is egy előkép volt, egy ilyen kataklizma, egy apokaliptikus ítélet, egy új világkorszak előtt, ugyanúgy az Exodus, ugye így hívják a második könyvét Mózesnek, Exodus azt jelenti, hogy kivonulás, hogy egy fantasztikus dolog volt, csak ott nem Noé, meg az a nyolc ember jött ki, meg a csiga, meg a többiek, hanem egy egész népet hozott ki Isten. És miért kihozta, mi volt, amit nagyon-nagyon hangsúlyoz a Biblia, és amit én is nagyon szeretnék ma hangsúlyozni neked, hogy itt ebben a verszakban, ahol elkezdtem a felolvasást, ötször van benne, hogy így pedig szaporák voltak, szaporodtak, és sokasodtak, egyszer is elmondhatta volna, itt ötször, szaporodtak, szaporák voltak, sokasodtak, igen-igen elhatalmazónak, úgyhogy megtelt velük az ország egy verszakon belül. És ezt az Abcsel 7.17 is mondja, hogy igen, megnövekedék a nép, és megsokasodék Egyiptomba. Isten elhatározta, hogy szaporítani fogja a népet, mert Ábrahám áldása ez. Az Ábrahám áldása ez, hát én mindig mondtam, hát miért sok pénzt, ha gyere ki a földerdő, és lesz nagyon sok pénzed. Miért nem ezt mondta Isten? Nem ezt mondta, hogy gyere ki a földerdő, és nagy népé teszlek. Ez az első Ábrahám áldása, hogy benne van a növekedés. És én hiszem, hogy az utolsó napokról egy profécia ez, mert a Biblia visszautal a korintusi levélbe, hogy ugye, hogy ez egy előkép, és ez az egész Exodus könyve, hogy mindjárt egy a felhőn, hogy van, hogy a tengeren mentek át, Mózesre keresztelkedtek meg, felhő alatt voltak, egy kenyeret ettek, egy szellemitalt ittak. Tehát ugyanezt visszautal rá a Biblia, hogy ez egy teljes előkép volt, és ez is hiszem, hogy egy előkép, hogy mielőtt lesz az elragadtatás, nagyon-nagyon-nagyon-nagyon sokan fognak újra születni víztől, Szent Szellemtől. Ahogy mindig énekeltük, hogy sokan megtérnek, még soha nem szégyelném. Énekeltük, de soha nem hittünk benne, de én igen. Üvöltöttet teli torokból, hogy sokan megtérnek még, de én hiszek ebbe. Mert itt van benne. És Jézus Krisztus megígérte a Máté 24-ben a sok-sok rossz hír mellett, ott van azok a rettenetes rossz hírek, amik mindenki hallja, szétesik a világ, szétforgácsolódik ez az egész, esik szét, vége van. És akkor viszont lesznek jó hírek, hogy nagyon sokan megtérnek, mert mi a legjobb hír? Egy bűnös ember megtérésén nagyobb öröm van, mint 99 igaz. Az összes többi hír nem érdekli fönn a mennybe. A mennyei híradó van, ott kb. Semmit nem mondanak. Ott van az Atya, a Fiú, Szentlélek, bekapcsolja a laptopját. Mihály angyal, mi van? Milyen friss hírek vannak? Ott nem érdekli, hogy a Földön milyen hírek vannak. Ott egy érdekli, kik tértek meg? Ez érdekli. Egyből írják föl a nevét az életkönyvébe, és már reggel ott megy a dancing, fönn a mennybe táncolnak, hogy megtért ez, angyalok is. Ez átviszi az ingerküszöböt. Tehát dicsőség az Úrnak, én ezt előjelnek mondom, hogy ilyen sokan voltak. Sőt, most népszámlás van Magyarországon, és én egyetértek, hogy meg van számolva, és amikor kijöttek bőle, meg is számolták, 600, így írja, hogy 603.000 és 550-en voltak, plusz a nők, itt csak a férfiak voltak megszámolva, a nők is kijöttek, meg a gyerekek is kijöttek, és ez akkori világbirodalomban, akkor még nem sokasodtak így el az emberek, az ókorban ez rengeteg ember volt. Amúgy is rengeteg, sőt, az, hogy annyian származnak tőled, mint égnek a csillagai, az egy 600.000 fős gyülekezet, mert erre már valahol azt mondja az Úr a Mózes könyvében, és megsokasítottalak, mint az ég csillagai, 70-en jöttetek ki, és ilyen sokan lettetek.
De azt ne, ne, most ne azt hitt, hogy 600 ezer csillag van, több van. De mégis valahogy te úgyse tudsz addig számolni. Úgyhogy, úgyhogy ez olyan érdekes, hogy úgy elkezdte Isten a munkáját, a sokasodás, de mindig, amikor Isten elkezd egy munkát, mindig, tehát olyan nincs. Csak majd, amikor már az új világhoz veszünk, akkor már nem lesz az ördög, ott lesz a Gehennába, ott fog füstölögni. De amíg még nincs letartóztatva, mindig, mindig, mindig Isten ellen támaszt és bekeményít, és valamit elkezd csinálni. És ez a, én hiszem, hogy az Isten országa hirdettetik minden népnek ezen a világon, tehát minden népnek fog hirdetetni, és ez az evangélium, tehát nem valami más evangélium, nem egy hamis evangélium, hanem ugyanaz az evangélium, amit Jézus Krisztus hirdetett, de az nem csak, hogy ugyanazok az igéket mondják ki, vagy ugyanazokat az igazságokat, hanem ugyanazzal az erővel, ugyanazzal a hatalommal, ugyanaz az evangéliumban olyan jó hírt jelent evangélium, hogy arra nagyon sokan meg fognak térni, mert megígérte Isten, hogy lészen az utolsó napokba, hogy kijöntök az én szellememből minden testre. Fiaitok, leányaitok, aki még esetleg a világban van, azok profétálnak, a következő fiatal generáció, X, Z, Z a hangya, a következő generáció, nem tudom már hol tartanak a Z betű után, milyen betű van, Z, és nem tudom mi van, milyen betű, hát milyen generáció van, hogy már azzal születik, hogy már a, nem a tejautomata neveli, a laptopon, szív az anyatejet, és lehet, hogy olyan születik, de akkor is az is, hogy a te fiaid, azok is profétálni fognak, nyelveken fognak szólni, dicsérik az Urat teljes szívükből, bizonyságot tesznek, égni, lángolni fognak az Úrért, dicsőség az Úrnak, mert megígérte, hogy az utolsó napokban kijöntök az én szellememből minden testre, és fiaitok, lányaitok profétálnak, ámen, és a profétálás a Szent Szellemben való beszéd. Dicsőség az Úrnak. És akkor, tehát ez bekeményített a fáraó, és te is, és itt is ez lesz, hogy miért kihozom, még én hiszem, ez Jézus Krisztus üzlete, ez Jézus Krisztus vére, hogy még nagyon sok ember meg fog térni. Én ebben hiszek. És ez evangélium hirdettetik, van már mindenhol ott a Biblia, nagyon sok helyen van gyülekezet, már eszkimóknál is láttam, hogy van gyülekezet, ott az ilyen kis ilyen helyeken, ott nem tudom, mi van a rezsidíja, de ott is van már gyülekezet, eszkimóknál is. Tehát vannak már az egész világon gyülekezetek, de még ez nem az, de ez még nem a vég, de ez még nem itt a vég. Még hiszem, hogy Isten is ráfog egy nagyobb erővel. Megy ez a harc, most a sátán erősített be a 20. század után egy hatalmas nagy romlással, és erről szól ez az egész, és ebbe akarok egy kicsit belemenni, hogy ez is egy ilyen előkép, hogy Isten elhatározta, hogy kiszabadítja a népét, elkezdte sokasítani, hát akkor egyszer csak jött a fáraó. És jött a fáraó, és észrevette, hogy hoppá, azokkal valami olyan áldás van, ami nekünk nincs meg. Észrevette, hogy ez egy másmilyen. Nyilván egy ördögi ember volt, nem ő maga volt az ördög, de ami ebben a beszédben jelenti, az e világ istenét. Az e világ istenét jelenti a fáraó, aki az egész birodalom fölött, az egész világ fölött a trónján ült, és onnan irányította a világot, és elhatározta, hogy nosza, bánjunk vele okosan. És a nosza, bánjunk vele okosan, hogy valami olyan dolgot találjunk ki, amivel ezt a növekedést meg lehet állítani. Találjunk ki valami olyasmit, amit Isten népét szétzúzhatjuk, szétverhetjük. Isten népe ellen találjunk olyan dolgokat, mert mi vagyunk a hatalomba, mi vagyunk a föld kalmárai, és találjunk ki valami ilyesmit. Nosza, bánjunk vele okosan, nehogy, és akkor még meg is fogalmazták ilyen okosan, hogy nehogy az legyen, hogy az ellenségünk hozadja magát, mert ha valaki megtér, újra születik, az bizony a sátán e világ Istennek az ellenségévé lesz. Mert harcolunk az ördög ellen, és hatalmat kaptunk, hogy kígyókon és skorpiókon taposunk, és az ellenségnek minden erején, és semmi nem árthat nekünk, ámen. És nagyobb az, aki bennünk van, mint aki a világban van. Ettől a nagyobbtól fél a fáraó, mert kiderült, hogy félt a fáraó. Nehogy az legyen, elkezdett félni, hogy legyőzi őt majd Izrael, és legyőzi.
Mindig félnek a zsidóktól. A Hámán is félt a zsidóktól, hogy mondta neki az asszonya, hogy ha Hámán a zsidók közül való, úgyse bírsz vele. És mi a zsidók közül valók vagyunk, mert ők a zsidók királya, és mindenkié. Jézus Krisztus, ámen. És Jézus Krisztus zsidó közül származik az üdvösség, és onnan való, úgyse bír vele. Nincs az a fáraó, nincs az a háború, nincs az a éhínség, nincs az a járvány, ami elbírna Jézus Krisztussal. Dicsőség az Úrnak. Úgyhogy ezt akarom ma bátorítani, ezt kitalálni, azt a bánjunk vele okosan, nehogy az ellenségünkhöz adja magát. És ezt a jó hírt akarta, hogy szaporodtak, boldogok voltak, sokasodtak, és miért szaporodtak? Ez egy áldás. Itt van egy ambivalencia, ugye az azt jelenti, hogy igazából rabszolgák voltak, de ez kiderül később a Mózes meg az egész Bibliából, hogy az egyiptomi bálványokat imádták, meg tele voltak egyiptomi erkölcsökkel, úgyhogy volt egy bünti is rajtuk, hogy rabszolgák voltak, de volt egy áldás is, tehát van ilyen, hogy működik egy áldás, egy emberen vagy egy nemzeten, de működik egy átkok is egyszer. Az átok az volt, hogy rabszolgák voltak, az áldás meg az volt, hogy szaporodtak. És akkor a fáraó ezt találta ki, hogy mivel rabszolgák, ezért bánjunk okosan, nehogy ellenünk harcoljon, és az országból kimenjen. És mi is az országból kimegyünk, gyerekek. Nincsen itt maradandó városunk, hanem az eljövendőt kereső. Iszonyú jó város, Tirgum Ures. Tök jó város, tényleg én nagyon szeretem, én mindig azokat a városokat szeretem, de tényleg azokat nagyon szeretem, ahol a barátaim vannak. Van is barátom tőlem, akkor lehet kacsalábon forgó vár, bármilyen pénz, engem az nem érdekel. De az a barát, például Salgó Tarjánt is nagyon szeretem, nekem az kiemelkedik, mert ott van a barátom, oda szoktam járni, barátkozni, és Salgó Tarjánt úgy szeretem, közben mindenki röhög rajta, hogy milyen kis szegény lepukkant város. De Tirgum Ures nem, ez a fejlődő, dinamikus város. De hidd el, hogy ezt szeretem, ti miattatok szeretem. Pásztorotok miatt, az itt lakó testvérek miatt. Úgy meg lehet szeretni egy várost. A város attól jó, hogy ott van Isten népe. De bármennyire is szeretjük, fú, de szeretjük, de egy szép napon, arrivederci Róma, fölemelkedik a lábunk, elrugaszkodunk, hopp, egy búcsúkört még írunk, és hopp, mindenkor az Úrral leszünk. És te honnan jössz? Ja, te Muresről, én meg Kecskemétről, hello. Milyen jó királyi széket van, el is felejtjük abban a pillanatban, tudod, kit érdekel, honnan jössz? Annyira fogunk ott csodálkozni, hogy eszünkbe se jut. Úgyhogy ezt akarom mondani, hogy ezt találtak, hogy fél tőlük, egyből félelem, elkezdett ilyen ravasz gonosz lenni, és hidd el, hogy a világ urai, mert e világ istene még mai napig a sátán, és azért történnek ilyen érdekes dolgok, ugye a járványról is nem fogják verni a mellüket, hogy igazából a laborban mi csináltuk a Covid vírust, ezt soha nem tudják meg, mert arra azért gondjuk van, de többen inkább arra tennénk a pénzünket, hogy igen, ezt a laboratóriumban csinálták, és direkt szabadították el a vírust. Most is ugyanígy van. Már rég megegyezhettek volna a háborúba, de direkt akarják zülleszteni Európát, stb. Hát a gáz ugyanúgy folyik a csőből, miért 7-szer annyi, itt mennyi? Itt is 7-szer annyi? Nem, itt olcsóbb. Akkor jövünk, hozunk ide gázpalackot tölteni, de Magyarországon 7-szer olyan drága a gáz. Nem tudtad? Úgyhogy nem, tőlünk hozzád. Ugyanabból a csőből, miközben egyfolytában mondják, hogy Orbán Viktor tökén volt Putyinnál, minden tartalék, minden tároló tele van. Hát ezt nem tudhatod. Nosza bánjunk vele okosan, hátul ezek a kegyetlen fáraó, meg akarja kicsit sanyargatni, hogy ugyanaz a pénzé, és 20%-os infláció van, tehát ugyanaz a pénzé, már sokkal kevesebb kaját tudnak venni az emberek, meg akármi. És nem a gombos tű ára ment föl, hanem a tejnek, meg a kenyérnek, meg ezeknek az ára ment fel. Ember. Mert miért? Mert a fáraó elkezdte sanyargatni, mert eddig a járvánnyal is sanyargatott egyet, most meg sanyargat egyet a háborúval, a háború után meg ott jön a következő lovas, a gazdasági válság, mindig lovagol. Az éhínség, meg ez a válsága. Ezeket találja ki az ördög, nincs új lovasa neki.
De tudjad, hogy Jézus Krisztus lefegyverezte minden lovasát, ameddig ő elengedi, addig mehet, olyan, mint egy pitbull, olyan az ördög, ilyen láncon, ameddig engedi a gazdája, addig mehet. Tovább nem. És erről szól ez az egész sztori is, hogy ezt kitalálta a fáraó, hogy nyomorgassuk, keserítsük őket. Bánjunk okosan velük. Rendeltek fölé, egy keményebb diktatúrát vezettek be. Föléjük rendeltek ilyen sanyargató embereket. És azt mondja, nehéz munkákkal sanyargatsák őket, és építsék, azért dolgozzanak, Pitmomot, Rámszeszt, a napistennek ezeket a hülyeségeit, építsék napistennek ezeket a piramisokat, hogy kényelmesen érezze magát a fáraó, amikor befekszik a sírba. De hát hülyeség. Ismeritek ezt a viccet, hogy szegény Kón ott áll, ismeritek? Szegény Kón ott áll, Rothschild sírjánál, de nagyon szegény, így nézi, hogy fú, hát a sír aranyból van, márványból van, de gyönyörű, hatalmas, ennyi arany, ennyi márvány itt a sírnál. És akkor fogja a fejét, vakargatja, nézi, fú, ezek aztán tudnak élni. Ugyanez a fáraónál is igaz, hogy a fáraónak egész életükben az emberek húzták ezeket a nagy köveket, és azt lehet, és meg ütötték a hátukat a zsidóknak, hogy adjék a követ, hogy amikor meghal a fáraó, akkor szépen jó kényelmesen feküdjön. Hát, de akkor úgy sem érez semmit. Hiába teszik be mellé akármit. Vagy egy másik ilyen víz, de azt már tényleg nem mondom el, azt már csak külön, egy kis tíz leér, elmondom külön után. Utána gyűjtsed meg, vagy száz leér, bocsánat. Igen, fáraó az 1000 leér, mondaná. Tehát... Kitalálták a sanyargatást, kitalálták azt, hogy pedig kegyetlenül dolgoztatták, kitalálták ezt, és pontosan, tehát ezek a rossz hírek jönnek, és ugye, most tovább nem olvassuk, de Mózesnál volt, hogy Mózes már bement, mondta, hogy jött, én vagyok a szabadító gyerekek, találkoztam a csipkebokorban, minden, és ott is már beszélt a fáraóval, minden, és ott is találkoztam, hogy jött ki a fáraóhoz, és ott is volt egy ilyen jelenet, hogy mióta te beszéltél a fáraóval, egyáltalán jobb dolgunk van, hanem rosszabb dolgunk van, fölemelt a téglaszámot, fölemelt a pólyvát, a sarat, meg minden. És ezt akarom nektek ma mondani, és ezt nagyon meg akarom erősíteni, hogy nagyon, nagyon gonosz világ vélünk, erről nem tehetünk. Radnóti Miklós is ezt mondta, hogy megszületünk hirtelen, egyik se kérte, kérlek szépen, meg ne büntes érte. Tehát most valaki, mikor születtünk, azt nem én döntöttem el, hanem ott fönn döntötték el. Milyen korszakban születtünk, nem én döntöttem el, meg nem is te döntötted el. Most ez van, ezt kell szeretni. És ja, nem szereted, hogy ilyen korszakban élsz, de szeressed, és meg ezt akarom most elmondani, hogy miért szeressed. És ezért, mert van viszont a sok rossz hírrel szemben van egy sokkal nagyobb hír, a jó hír, ami nem engedi, hogy megkeseredjél, nem engedi, hogy lenyomodjál. Az evangélium mindig megújít, minél inkább sanyargatnak, minél több háborút produkál az ördög, minél nagyobb járványok lesznek, annál jobban be fog tölteni téged Szent Szellemmel az Úr. Mert az evangéliumban olyan örömhír van, mert hallasz a háborúk hírei. Hallottam már rossz hírt? Vagy én is hallottam az életemben már rossz hírt, úgy megijedtem. Feleségem hívott föl, egyik unokám volt életveszélyes állapotban. És amikor megmondta, valahogy úgy mondta, éreztem a hangjából, azt hittem, hogy ott rögtön elájulok. És egyből kiáltottam az Úrhoz, de úgy, hogy hazajött, csak éljen a gyermek, meg minden. Úgy megijedtem. Tehát annyi rossz hír van, de a Biblia itt mond, semmi rossz hírtől nem fél. Szíve erős, tehát meg kell erősíteni a szívünket, és az evangélium az egy olyan nagyon-nagyon jó hír, ugye ezt jelenti evangélium, jó hír, emögött egy olyan jó hír, és ez mindig ott van mellettünk, ha erre figyelünk, akkor mindig leveszi a rossz híreket, hidd el, nagyobb ez a hír, és ezt akarom mondani egy kicsit, hogy az evangélium miért jó hír, hogy annyira jó, hogy ha a rosszba ilyen erő van, és a félelmet így meg tudja erősíteni, akkor a jó hírre hajtjuk a fülünket, a jó hír meg olyan jó van, hogy az föléemel a rossznak.
És csak így lehet kibírni az utolsó időben. Ez a kettő, ez a rossz hírek az egész világból. Előtte elmúlt évtizedekben, századokban még voltak jó hírek, hogy mit tudom én mi, el lehetett-e viccélni. De most csak rossz hírt hallasz, nagyon rosszat, vagy a nagyon jó hírt hallod. És a jó hír, az mitől jó hír? Hogy az, hogy Jézus Krisztus meghalt helyettük, és nem kell már örök életet hozzon, megbocsátotta a bűneinket, és az evangélium összekapcsol Jézus Krisztussal. Ez a legjobb hír, hogy Jézus Krisztus feltámadt és él. És Jézus Krisztus Isten fia, és itt van velünk a világkorszak végezetéig minden nap. Fölkelsz, kiáltasz hozzá, veled van. Én nem bírod kialudni. Én befogadtam Jézust megtérésem napján, amikor megtértem, teljes materializmusból jöttem, betöltött a Szentlélek, megbocsátott a bűnömet, mondom, hol van Jézus, itt van, hol vagy? Ide bejött, mert mondták, hogy fogadd be a szívedbe. Mondom, jó, azt mondtam, hogy van szívem. Gyere be! Bejött, és éreztem, hogy tényleg benn van, így kerestem, hogy hol vagy, meg minden. És annyira boldog voltam, hogy most minden jó lesz. Hazamentem, még este is otthon boldog voltam, és lefeküdtem, én nem azt mondtam másnap reggel, hogy jó reggelt, Szentlélek, hanem reggel is kérdeztem, hogy mindig itt van velem az, ami tegnap itt volt. Érted? És fölkeltem, kimentem az erkélyre, kicsit úgy figyeltem az Úrra, és megint, jé, itt van velem Jézus az erkélyen, gyerekek. Ugye veled is ott van az erkélyen, lehet, hogy nincs is erkélyen, de akkor is ott van. Dicsőség az Úrnak. Tehát nem hagy el, megígérte, azt meg a Szent Szellem se hagy el. A világkorszak végezetéig elvezetni veletek, nem hagylak árvákul, gyerekek. Elküldöm őt, ti hozzátok. Nem úgy mondja, hogy rossz hírjövőt jön az ördög, érted? Még egy háború, még egy atomháború. Atomháború. Én tudom, mit kell csinálni atomháború ellen. Nem voltam katona, csak ez pont az egyik pásztor barátom mondta, hogy ő katonaként tanulta, hogy ha atomvillanás van, meg ledobják, akkor így azzal szembe feküdj le a földre. Tehát nem szemben, hanem így. Ezt kell csinálni. Ezt tanították a katonaságnál nála, hogy a lábad arra legyen, ahol az atomvillanás van, és így lefeksz a földre. Ezt tudod csinálni. Most már ti is tudjátok. Mondok egy még jobban. Pajzs és páncél az ő hűsége. Dicsőség az Úrnak. Tehát, az evangélium az tényleg jó hír. Ennél jobb hír, hogy veled van világkorszak végezetéig. Reggel veled van, este veled van, holnap is veled, megérte, veletek maradok a világkorszak végezetéig. Világ nem ismert titeket, de ti ismeritek őt, nálatok lakik, veletek marad. Az Úr velünk marad, higgyünk ebbe. Ez a itt. És azt mondja, meghalt helyettünk, ugye, és a legnagyobb szeretetbe tudunk élni. Mert Jézus a legnagyobb szeretetet adta értünk. Ez mindenki azt szeretné, ez már másik, nem tudom, hogy ennyire szeretitek a költészetet, nem szokott egy vers eszembe jutni, de Adi Endre azt mondta, hogy ezért minden tánc és ének, hogy szeretném, ha szeretnének. Szegény senki nem szerette, vagy elvetettsége volt, vagy nem tudom én mi. De az volt a mondása, hogy szeretném mindent ezért csinálni az ember, hogy szeretném, ha szeretnének. És én megmondom, hogy a legnagyobb szeretetet tudod kapni Jézus Krisztustól. Isten szerelme kitöltetett a szívünkbe a Szent Szellem által, aki adatott nekünk, halleluja! Dicsőség az Úrnak, és van egy ilyen történet, hogy ez nem Magyarországon, meg nem Romániában, de akár itt is történetet volna. Hogy volt egy ilyen, egy ifjú szerelmes pár, egy férfi egy nőbe, ugye ezt is kell hangsúlyozni már, egy férfi egy nő, és belezúgtak egymásba, nagyon-nagyon szerelmesek voltak egymásba, és összeházasodtak, és gyönyörű új házba gazdag voltak, a szülei be voltak rendezve, a ház szépen mindenre be volt rendezve, és nagyon szerelmesek voltak, ifjú házasok, igen ám, de sajnos rablók betörtek hozzájuk, és meg betörtek hozzájuk, a férfi úgy megijed, hogy beugrott az új üres hűtőládába. És amikor beugrott a hűtőládába, akkor a feleségét megverték a rablók, elvitték az összes ékszer, pénzt, valami érték volt, és ott hagyták. Amikor elmentek a rablók, kijött, hát szegény fázott nagyon, kijött a hűtőládából, és a felesége meg elkezdett neki sírni, nyafogni, hogy te nem is szeretsz engem, te nem is szeretsz engem.
És ott sírt, és de majd, de én szeretlek, de úgy megijedtem, meg félem lettem, hogy beugrottam a hűtőládába. De akkor szerettél volna, nem hagyott, hogy engem megverjenek itten, meg elvigyék a pénzünket, és nem hagytál volna magamra. És akkor így ez ilyen megosztást hozott köztük, és vasárnap elmentek a gyülekezetbe. És akkor vasárnap elmentek a gyülekezetbe, arról szólt a prédikáció, hogy azt mondták, hogy nincs senkiben nagyobb szeretet, mint aki életét adja az ő barátaiért. És Jézus pedig az életét adta a barátaiért. És ő nem fog a hűtőszekrénybe beugrani a háborúk híreire. Ő nem fog a hűtőszekrénybe beugrani, amikor gazdasági válság lesz, hanem ő már jó előre elküldték, mint Józsefet, hogy ti érettetek küldött el az Úr engem, amikor azt hitték a testvéreim, most kinyírják, amikor Jákob papa meghalt, akkor azt mondta, hogy ti érettetek küldött el az Úr engem, úgyhogy már jó előre Jézus feltámadt, és ti érettetek, hogy megtartson téged a gazdasági válság, bármilyen háború, te le vagy pecsételve, Isten pecséte van rajtad, a Szent Szellem pecsétje, még az antikrisztusi időben is van, a nyomorúság ide is, hogy azokat lepecsételek embereket, hogy azokat nem lehet bántani, hogy te is le vagy pecsételve, a Szent Szellem pecsételve, mert elhatározta Isten, hogy veled akar élni örökre a mennyben, nagyobb szeretetet ad, mint a férjed. A legszerelmesebb férfi, aki a csillagokat leénekli, hűtőládát vesz, azt se tud úgy szeretni téged, mint Jézus Krisztus, mert kiderült erről a hapsiről, hogy beugrott a hűtőládába. De Jézus nem ugrott be, azt mondta, hogy legyen meg a te akaratod, mert látta a Marosvásárhelyi tesókat, látta az embereket, és azt mondta, hogy gyerünk, akkor vigyenek a keresztre, még a pokolba is lement. Tehát ez ennél jobb hírt, hogy így szeret, nem csak veled van, hanem örül rajtad szerelmébe. Ilyen ige is van. Örökké való szeretettel szerettelek téged. Nem úgy szeret, hogy szeretnem, ma annyira nem, ma egy kicsit mérges vagyok rád. Ilyen nincs. Örökké való szeretettel szeret téged. Amen. Ugye minden nap átadhatod magad a Szent Szellemnek, minden nap bízhatsz, hogy én Isten szent és szeretett gyermeke vagyok. Halleluja, te is az vagy. Cifra ruhád van. Nem csak a Józsefnek van cifra ruhája. Ez a Szent Szellem ruhája. Úgyhogy ilyen jó hír. Ennél jobb hír, hogy Jézus Krisztus veled van a világkorszak végezetéig. Jézus a közösségre hívott el az Atya. És élő reménységre is újjá szült bennünket. És meg van egy óriási ajánlata is Jézus, hogy nem a pokolba fogunk sülni. Egészet, ez nem jó hír. Hogy akármi is lesz, hogyha el kell menni. Időt elszólít vagy hozzá. Hogy van, hogyha elszólít, van egy ilyen dicséret, ha elszólít, vagy elragad. Akár előbb kell menni, vagy később, tök mindegy, vele leszek mindig örökké. És nem a pokolba fogunk sülni, gyerekek, és amikor a pokol meg a tenger kiadja a halottakat, akkor az egyik rosszabb helyről mennek át a másik rosszabb helyre, a Gehennába, a második halálba. Hát ilyen ember, ilyen jó ajánlatot ingyen. Ez ingyen, hát még én is a viccet csak 100 leér mondom most már, sőt 120. Mert infláció van, gyerekek. Én 120 leér mondom el a viccet, Jézus meg ingyen megváltott, és ingyen kiváltott a pokolból, a seolból, a gyehennából, a kározatból, megbocsátja a bűneidet, és mehetünk a mennybe, és ott leszünk a fényben, a könnyeinket eltörli majd, ott lehetünk Jézus Krisztussal, élő reménységre vagyunk újjászülve, nem csak azért eszünk, iszunk, hogy meghalljunk, hogy belehalljunk, és azt se tudjuk, mi van a halál után, hanem egy élő reménységünk, ami egyfolytában él bennünk, hogy Jézussal fogok találkozni. Amikor ide jövök hétvégén, akkor is Jézussal találkozok. Ezzel jövök ide hétvégén, hogy Jézushoz közelebb kerüljek. Testvéreimmel találkozunk, együtt van egy nagyobb találkozásunk. Ahogy mondja, jövünk az Úr nevének tiszteletére. Egy nagyobb kenet van, amikor összegyűlünk. Egy nagyobb áldást tudunk tapasztalni, mert nagyon-nagyon-nagyon tetszett az Istennek, hogy az ige hirdetés bolondsága által tartsa meg a hívőket. De azért mindig van egy hiányérzetünk, hogy már szeretnénk összeházasodni Jézus Krisztussal, szeretnénk már szemtől szembe látni a vőlegét, a világ legnagyszerűbb személyét szemtől szembe láthatjuk. Mindenkinél szebb vagy, mindenkinél jobb vagy, mindenkinél erősebb vagy, Jézus, van egy ilyen dal is. Nem tudom, itt a dicséret szelleme, a versek szelleme, nem szoktam ennyit énekelni, meg verseket mondani, hogy 3 év alatt mondok ennyit.
De ez a dicséret is tök jó, hogy tényleg, hogy mindenkinél szebb, mindenkinél jobb, mindenkinél erősebb, mindenkinél bölcsebb, tiéd minden áldás, mindenható, mindentudó vagy. Micsoda? És hát mindez egy szemébe, és azt te megláthatod, hogy szeret téged, beléphetsz a dicsőségbe, az örök dicsőségébe hív bennünket. Ez azért nagyon jó hír. És nekünk ezeket kell mondani. Ezeket kell hirdetni, mert miért szaporodtak ezek a zsidók? Miért szaporodtak a zsidók? Azért, mert hazamentek, sanyargatták őket, de mégis volt rajtuk egy jó kedv. Nekem is, én is szaporodtam. Mert nálunk, hogy a három gyerek az éppen, hogy szaporodás, de nem elég szaporodni, sokasodni kell. 7-8-10 gyerek az a minimum. Addig kettőnél még nem szaporodtál, ott regenerálódtál, vagy mit csináltál? Rekreáció. Dicsőség az Úrnak. Tehát iszok egy kis vizet. Tehát mindenkinél jobb vagy. Tehát egy ilyen személlyel. Tehát akkor jó hír az evangélium? Halleluja. Tehát mindenki jobb vagy, hol tartunk, hogy a jó hír, az jó hír. Amen. Tehát, mit nevettek? Este hazamentek az Izrael fiai. Este hazamentek az Izrael fiai, és nagy kedvük volt az áldáshoz. Úgyhogy egész nap melóztak, egész nap sanyargatták őket. Reggel kellett menni dolgozni, és tudod, mennyi volt a fizetésük? Semennyi. És között, mögöttük volt ilyen ellenszenves alakok, akik verték őket. És ilyen ember, és ugye most is ez van, hogy miért szüljek ebbe a világba? Hogy nincs az embereknek kedvük, és nekünk ezért van sok gyerekünk. Ezért született a feleségemmel ennyi gyerek, mert nagy kedvünk volt az áldáshoz. Mert van egy ilyen ige, hogy mivel nem volt kedve az áldáshoz, ezért ment bele az átok. És este akkor is hazament, tök fáradt volt, tök semmi pénzük nem volt, kilátástalan volt a helyzetük, de mégse volt kilátástalan a helyzetük, mert Isten megígérte, hogy küldök nektek szabadítót. És Isten küld neked szabadítót, amen? És nekünk is elküldi a szabadítót, már elküldte a szabadítót, Jézust, és vissza fog jönni Jézus, és ki fog bennünket szabadítani a jelen való gonosz világból. Amen? És ezért van sok gyerekünk. De viszont ahogy nekik sok gyerekük volt, neked is nem szabad, hogy megkeseredjél, mert ugye Jézus is az utolsó napokra ezt mondta rossz hírnek, háborúk híreiről kell hallani, de utána mondta azt is, hogy sokan megbotránkoznak, az azt jelenti, hogy megsértődnek, megkeserednek, csak erről nem akarok beszélni, mert egy zseniális tanításokat lehet erről hallani, a megkeseredés ellen. Én is ezeket hallgatom, de a keserűség, a sértődöttség, a meg nem bocsájtás, a megbotránkozás, az az ördögnek a csalia. Az az ördögnek a csalia. Az ördögnek a csapdája, hogy ezt mondja, hogy megbotránkozni, azt is jelenti, hogy csapdába esni. És a zsidók beleesettek volna ebbe a csapdába, ha megkeseredtek volna, megkeserítették őket, ha megkeseredtek volna, akkor nem csináltak volna ennyi gyereket. Akkor csak este a tévét nézték volna, a laptopot nézték volna, nyomogatták volna a játékgépeket, meg minden, meg a keserű embereknek nincs kedvük ahhoz, hogy a jövőt építsék, hogy egy csomó gyereket szüljünk, szeretni a feleséget nincs kedve, gyerekét szeretni nincs kedve, hanem inkább csak magára költ minden, mert meg van keseredve, és nincs kedve az Úr népét szaporítani, aki meg van keseredve. És ezért nekünk most ezt
átvitt értelembe, az új szövetségbe, a szaporodás az evangélium hirdetése, mert az evangélium örömhír, és a sok rossz hír között jelenjél meg a jó hírrel a munkahelyeden, a családodban, meg bárhol vagy, mert az egész világon fog hirdetetni az evangélium, és annyi rossz hírt hallanak az emberek, hogy hirdesd az örömhírt, hirdesd a győzelmi hírt, hogy a háború gonosz angyala le van győzve, az éhség gonosz angyala le van győzve a betegség, le van győzve, mindent legyőzött Jézus Krisztus, és amikor összejövünk, akkor Jézus Krisztus győzelmét hirdetjük. Amen. Halleluja, dicsőség az Úrnak. Úgyhogy az evangélium egy óriási örömír. Isten ereje az evangélium. Életeket, sorsokat megváltoztató erő van benne. Én is egy rossz kábítószer élvező voltam, elválva, cinikusan, keserűen, és megváltoztatta az életemet. Feleségem is teljes depresszióval, ott hagytam két kisgyerekkel, tudta, hogy én vagyok az igazi. Én nem tudtam, hogy van ilyen, hogy igazi. De ő tudta, teljesen meg volt, depressziós volt, és mégis az Úr megszabadított ezektől a kábítószer, meg ezektől a keserűségekből, cinizmusból, értelmetlenségből, és visszaadta a feleségemet, újból összeházasodtunk, és egy tök normális embereké lettünk. Ismeritek, hogy az orvoshoz is dicsőség az Úrnak. Övé a dicsőség. Miért? De miért? Mert valaki hirdette az evangéliumot nekünk is 87-ben. Valaki hirdette az evangéliumot, és mondta nekem, hogy Jézus Krisztus feltámadt és él. Mondom, tényleg? Igen. És lehet vele találkozni, mert feltámadt és él. Tényleg? Igen. Akkor gyere el a gyülekezetbe. Elmentem, hoppá. Tehát hirdetni kell az evangéliumot. Amen. És amit a zsidók csináltak az ágyban, amiből lett a gyerek, mert nem szeptülötlenül lett a gyerek, és szaporodtak, sokasodtak, és az elképesztő, mert Orbán Viktornak csokkot kellett adni, azt itt tudjátok, hogy milyen csok? Tehát ilyen családi támogatást, egy csomót adott Orbán Viktor, és tényleg egy kicsit jobban szaporodott Magyarországon, több, mert jobb kedvük lett. Mert itt nem csokkot kaptak, se csókot nem kaptak, hanem elvették tőlük a pénzüket, semmi pénz, sokkal sanyargatták őket, és annál inkább szaporodtak. És nekünk ezt az igét, ezt a látást ragadjuk meg, hogy minél jobban a fáraó kitalál dolgokat, e világ istene, e világ ura, annál inkább szaporítjuk a gyülekezetet. És bizonyságot teszünk Jézus Krisztusról. Amen. És hirdetjük az evangéliumot. És látják rajtunk az örömhírt, látják rajtunk az örömöt. Hát te minek örülsz? Hogy van? Hogy te minek örülsz? Tehát, hogy egyszerűen örülsz reggel, örülsz a munkahelyeden, és nem engeded be a megfélemlítést, nem engeded. Ez maga az örömhír, mert az örömhírt nem lehet úgy hirdetni szomorúan. Az olyan, mint egy mosdatlan szappanügynök. Vagy olyan, mint egyszer volt a Hetek újságban volt benne, hogy egyik testvér hirdette egy ilyen diétás kaját, és ott volt így a kezében a diétás kaja oldalt, és ekkora hasa volt. Kati szúrta ki, hogy diétás kaját, hogy ezt a diétást tőle rendelt meg, és nagyon jó megjelent, de ekkora hasa volt, hát senki nem rendelt tőle. És ugyanúgy az evangéliumot úgy tudod hírni, hogy ha reggel már alig várod, hogy bekapcsolod a rádiót, és ledobta az atombombát, nem, kitörte a világháború, nem, mennyivel emelkedett, annyival emelkedett, stb. Ezeket hallgatod, mire beérsz a munkahelyedre, ugyanolyan lesz, mint a többi ember, mint Sámson. De hogyha a Bibliát olvasod reggel, a Szent Szelleme közösségedet építed, hálákat adsz reggel, és bőséges okunk van háladásra, és hiszel a feltámadásba, és kéred az Urat, hogy bizonság legyek, bizonságot tudjak tenni, akkor te nem egy megkeseredett ember vagy, az ördög azért akar keseríteni, félemlíteni, hogy ne tegyél bizonságot, ne szaporodjál. Ő az ébredést akarja megállítani. De ezeknek a zsidóknak hazamentek, és óriási kedvük volt a szaporodáshoz, a házas élethez. Ugyan, hogy neked is óriási kedved legyen, ha tele vagy szent lélekkel, akkor unszolgat a benned lévő szellem, hogy bizonyságot tudjál tenni Jézus Krisztusról. Amen.
Halleluja. Ő meg a fáraó, meg mindig sárcsinálás. Még több sár, és a sár az a bűnt jelenti, és az a sok sár, az a sok bűn, de Jézus vére lemossa rólad a sarat, lemossa rólad a bűnöket. Amen. Dicsőség az Úrnak. Tehát. És még egy másik dolog van, az is egy nagyon fontos dolog, hogy amíg még Egyiptomban voltak, és amíg még József élt, és Gósen földjén voltak, és mindenben jól ment a dolguk, nagyon jó földön voltak, addig nem imádkoztak. És nem is szaporodtak. Tehát utána már, amikor elkezdődött a sanyargatás, azért a sanyargatást kihasználta arra Isten, és most is szerintem kihasználja, mert hogyha nem imádkozunk, hogy gyere vissza Jézus, küldd el a szabadítót. És amikor ennyire sanyargatják a népet, akkor is nem tudnak esélytelen kimenekülni. Elkezdtek imádkozni. És az egész nép, és amikor Isten leszállt a csipkebokorba, akkor ezt mondta, hogy halván hallottam az én népem kiáltását, könyörgését, fohászkodását, szenvedését. Tehát a te szenvedésedet is Isten együtt szenved veled, ismeri a kiáltásodat, és meg fog szabadítani. De amíg jó dolguk volt, fogyasztói társadalom, addig csak arra hajtottak, hogy még jobb autója legyen, még nagyobb háza legyen, még jobb pozíciója legyen, még egy nagyobbat kiránduljon, még egy nagyobbat utazzon, meg ilyenek. De amikor sanyargatták őket, nem volt semmiük, robotmesterek voltak fölöttük, akkor elkezdtek imádkozni, kiáltani, küldd el a szabadítót, mert volt nekik egy Józsefük, aki megmondta, hogy csontjait vigyék vissza, mert ki fognak jönni Egyiptomból, tehát ők, nekik volt egy hitük, kijelentésük, hogy lesz szabadító. Amen? Tehát hiába sanyargatták, és így legyen a gyülekezete is. Én nem vagyok elégedett a mi gyülekezetünkkel, a Kecskemétivel, mert én ismertem ezt az igét, meg más igéket is, és azt szerettem volna, hogyha a járvány alatt növekszünk, de a járvány alatt sajnos nem sikerült növekednünk, de meg vagyunk, meg minden, ugyanannyian, de némelyek elsodródtak, a járvány próbáját se állták ki, de viszont jöttek újak, tehát megvan a gyülekezet Kecskeméten, de nem növekedtünk. Most jön egy újabb próba, újabb nehézség, ez a gazdasági válság, most nem fogom hagyni, most növekedni fogunk. Meg van írva, hogy igen, nagy szegénységük, jószívűségük gazdagságával növekedett, hogy tudtotokra adom Istennek azt a kegyelmét, amit tett a makedóniakkal, hogy a nyomorúság sok próbái, tehát hogy anyagilag nehezebb idő van, Isten még jobban melléd áll. A vigasztaló azt jelenti, hogy melléd álló, és a Szent Szellem melléd áll, és még jobban segíteni fog, még jobban átsegít, és a nagy nyomorúság próbái között is jobb szívűek lettek, tehát gyarapodtak, és a jószívűséget tudta megáldani az Úr, és még sokkal több volt az örömük. Tehát nem attól van több örömöd, hogy több pénzed van, vagy akármi, hanem Isten kegyelmétől tud a mennyei öröm, a természet fölötti öröm jönni az életünkre. Na erre megint bekeményített a fáraó, és a fáraó azt mondta, hogy na most már ide bábák, most akkor, amikor látta, hogy tovább is csak növekszenek, akkor azt mondta a bábáknak, hogy amikor bábálkodtok, akkor a fiú gyerekeket, ugye nem ez a két bába volt, ezek voltak a fő bábák. És hogyha bábálkodtok, nézzetek a szülőszékre, ilyen köveken szültek, akkor az asszonyok nem ilyen kórházi ágyakba, akkor, hogyha fiú az, dobjátok őt, öljétek meg, dobjátok őt a vízbe, öljétek meg. Ha lány, akkor hadd éljen. Tehát látszik, hogy a fáraó mindig kitalál, van egy ördögi elme. Emögött a járvány, gazdasági válság, háború, hidd el, hogy van a második égből irányítják ördögi elme, és megvannak azok az személyek, akin keresztül irányítják, hogy a tömegeket sanyargassák, mert látja már a fáraó, látja már az evilág istene, hogy közel a szabadulás, közel a világkorszak vége, közel a világkorszaknak vége, és ne sértődjél meg, nehogy bekapd az ördög csalián, megsértődnek, elárulják egymást, és gyűlölik egymást. Ez a folyamat, ők megsértőd, utána elárulod a gyülekezetet, testvéredet, pásztorodat, utána pedig gyűlölik egymást, sokan. És sajnos ez is megtörtént az elmúlt években a hit gyülekezetében is, hogy sajnos sokan, és ezt írja a Biblia, hogy sokan. Tehát vigyázni kell, hogy te ne kerülj ebbe a csapatba,
hanem őrizd meg a szívedet minden féltett kincsnél jobban, és akkor is a sifra pua, viszont ez egy ördögi rendelet volt, és a sifra pua, ők már elhatározták, hogy ők ezt már nem fogják megcsinálni. Hogy Isten népének a gyerekeit, hogy azokat a kisgyerekeket, az áldott gyerekeket Isten népétől születnek, azokat megöljük, ezt nem fogjuk csinálni. És félték az Isten, tisztelték az Isten, és ezért sifra és pua ezt nem csinálta, és tovább szaporodtak az Izrael fiai. És ha tovább szaporodtak, növekedtek, akkor sifra és puát odahívatta a fáraó, hogy miért cselekszitek ezt? Hát meg nem megparancsoltam, hogy megöljétek a gyerekeket, Izrael fiait. És akkor azt mondták neki, hát figyelj ide, fáraó, mire odaérünk, ezek az Izrael asszonyai életerősek, és szülnek, mire mi odaérünk. Ez igaz is volt, tehát nem is mondtak hazugságot, meg valóság is volt, meg azért az életükkel játszottak, hogy nem ölték meg a gyerekeket. És ebben két hatalmas üzenet van, hogy egyrészt az, hogy életerősek voltak, és szültek. És az a gyülekezet életerős, amelyik szül. Az a gyülekezet életerős, az a család életerős, amelyik szül. És akkor tudsz szülni, ha hirdeted az evangéliumot minden teremtésnek, bizonyságot teszel Jézus Krisztusról, elhozod a gyülekezetbe, és itt újjá születik vízről, Szent Szemtől, új teremtés lesz Krisztus Jézusban, újjá lesz minden, új teremtés lesz, és itt majd bábálkodnak körülöttük, a pásztor, az evangélista, a gyülekezet vezetők, ezek azok a sifrák, puák, akik a szülést támogatják, és ezek a gyülekezetek, amik nem engednek a fáraó nyomásának, hogy lemondanak a növekedésről, és igen, elfogadjuk, hogy igen, a férfi is szülhet, igen, a férfi is most már menstruálhat, meg minden, bement a másik WC-be, mert a Biblia is ezt mondja, hát ezt nem mondja a Biblia, épp azt mondja, hogy ez bűn. Szeretjük az embereket, de nekünk hirdetni kell az evangéliumot, mert ilyen noszabányunk vele okosan, ilyeneket találnak ki az ébredés ellen, és most már nagyon sok egyház, ezt, hogy egy férfi, egy nő, ez van a Bibliában, ezt föladta, és összeadnak egy nemű embereket is házasságba. De sifra pua ezt nem csinálja, mert azt mondja, hogy inkább Isten kell engedni, mint sem embereknek. És ezért az Abcsel 4, ugyanígy Jánost és Pétert letartóztatták őket, és miért tartóztatták le? Meggyógyítottak egy embert, nem egy nyavajás embert, hanem hirdették az evangéliumot, és megtért 5000 ember. Ott is volt egy népszámlálás. Először 3000 tért meg, és amikor Péter meggyógyította a sántát, akkor utána 5000 ember. Ott is volt egy népszámlálás. Tele van népszámlálása a Biblia. És az evangelizálásnak a népszámlálását megszámolta a Biblia. És akkor letartóztatták őket, és akkor mondták neki, hogy ebben a népben ne tanítsanak többé. De azt mondta Péter és János, inkább Istennek kell engedelmeskedni, és nem tehetjük, hogy ne szóljuk azokat, amit láttunk és hallottunk. Mi is nem tehetjük azokat, hogy ne hirdessük az evangéliumot. Nem tehetjük azt, hogy elzárjuk az embereket az örök élet elől. Ezt a farizeusok csinálták, hogy elvették a tudománykulcsát, ők sem mentek be, de akik beszerettek volna menni, azokat sem engedték be. Hanem mi bemegyünk Isten országába, de szeretnénk bemenni, hogy minél többen bemenjenek Isten országába, ne menjenek a kárhozatra, az életmentő szeretet, ahogy sifra és pua szerette a gyerekeket, és a zsidó gyerekeket, hogy szülessenek meg, élniük kell, nekünk is ezt kell akarni, hogy a szomszédod, a rokonod, a munkatársad, a főnököd éljenek. Amen. Ugyanezzel a szeretettel. Életerősek voltak. És mi is életerősek vagyunk. Mert veszünk Szent Szellemet. Minek utána eljött a Szent Szellem reánk. És azért jövünk a hétvégén ide, hogy vegyél Szent Szellemet. Dicsőség az Úrnak. Vegyél Szent Szellemet. Ez az életerő, amitől tudsz szülni, amitől tudod hirdetni az evangéliumot. Mert a Szent Szellem ott van, egyből kinyitja a másik ember szívét. Ahogy mondja a Biblia, hogy figyeltek egy szívvel, lélekkel arra, amit Filip mondott. Filip lement Szamariába. Egy olyan sötét hely volt akkor Szamaria.
Sok okkultizmus volt ott, Simon Mágus, sok nagy betegség volt, de hirdette az evangéliumot, az örömhírt, a jó hírt, hirdette a Krisztust. Ilyen bonyolult üzenete volt, hogy beszélt Jézusról, és sok guta ütött, és sánta meggyógyult, és a démonok kimentek, a szomorúság démonai, a félelem démonai, a halál szellemei, kimentek a Jézus nevében, és mit ír a Biblia? Hogy lőn nagy öröm abba a városba. Egyszerűen egy hatalmas öröm felszabadult. Amen. És így legyen a gyülekezetben is. Nagy-nagy öröm. Az örömír az örömír. Amen. Örüljünk az Úrba. Az Úr öröme az erősségünk, ezt már délelőtt elmondtam, hogy ahhoz az igét is kell olvasni, ott van az Úr öröme. Tehát az evangélium örömhír. És ezt akarom mondani, hogy a Jákob juhai is, legyen, hogy ez a gyülekezet, mint a Jákob juhai. Hogy a Jákob juhai azok fekete lábúak voltak, pöttyösek, tarkák, és azok erősek voltak. A lábány nyája satnya nyáj volt. És és miért volt a Jákob juhai erős nyáj? Azért, mert ott a vízforrásnál látták azokat a mogyoróveszőket, volt látásuk, és annyira szaporák voltak, erős bárányok voltak, erős kosok voltak, erős anyajuhok voltak, szaporodtak, sokasodtak, óriási gazdagsága lett Jákobnak. Ez is jelenti, mert ezek is, Isten megáldotta azt a nyájat, amelyik a mogyoróveszőre nézett, amelyik a nyárfa veszőre nézett, és ezt pedig Jézus Krisztust prédikáljuk, akkor kapsz olyan erőt, hogy te is fogsz tudni szülni. Te is fogsz tudni hozni embert a gyülekezetbe. Mint nekünk is volt egy testvér, ott vidéken lakott Kecskemét mellett egy városba, és akkor annak is 7 gyereke van, és nem tudom, hanyadiknál, 5., 6. ment be a kórházba, vitte be a feleségét, hogy elkezdődött a szülés, ott megszült a Kecskemét és Izsák között, ez egy város, kisváros, megszült, elkötötte a köldökzsinót, mire megjött a mentő, meg volt születve a kisbaba. Ennyi, életerősek, már szültek is. Nem értek be a kórházba. Úgyhogy itt nulj el időbe, vagy félúton szűz meg. Úgyhogy ilyenek voltak, és ezt akarom bátorítani benneteket, hogy a hétvégén a Szentlélek, az ige levesz rólad minden terhet, minden bajodat, az Úr öröme rád vesz, ugye minden gondot az Úrra vessél, örüljél az Úrba, itt van a Szent Szellem közöttünk, megújít az Úr, az Úrban bíznak erejük, megújul, és fogsz tudni bizonyságot tenni, fogsz tudni szülni, még ebbe az évben teszel egy jó pár bizonyságot, és fogsz hozni embereket a gyülekezet, be, és a mennyben neked főzik a teját egész örökké valóságba, a kávét, a teját, mit kérsz Ádám, mit kérsz Sanyi, mit kérsz, annyira hálásak lesznek, hogy hirdetted az evangéliumot. Amen? Halleluja! Úgyhogy dicsőség az Úrnak, ez az erő azért van bennünk, hogy bizonyságot tegyünk, és ne egy ilyen satnyanyáj legyünk, ami nem szaporodik, csak fogy, minden, ahogy a nép sokasága, a király dicsősége, a nép elfogyása, az uralkodó romlása. Minél többen járnak gyülibe, annál nagyobb dicsősége van az Úrnak. Ezért számolta meg a Biblia, hogy 600 ezer ember, ez egy nagy dicsőség volt, annyi embert sasszárnyakon hordozott az Úr. Mózes ugyan nem tudta megetetni őket nagyon, hogy adjak ennyi embernek kaját, nagyon ki volt akadva, de Isten egy nap megetette őket. Hát vajon van-e valami lehetetlen nekem? Úgyhogy ezt szerettem volna mondani, utána pedig egy újabb fokozat jött sajnos, és ott már teljesen megőrültek, ott már teljesen démonizálódtak a fáraón keresztül, mert ott már a népének megparancsolta, hogy írtsák őket, és minden fiú gyereket, mert látta, hogy a pua az nem fogja írtani, és nekünk is bármilyen törvényeket hoznak, és sajnos már Nyugat-Európában hoztak ilyen törvényeket, Amerikában, Kanadában is vannak ilyen törvények, a szólásszabadság, a vallásszabadság ellen, hogy nem lehet hirdetni az evangéliumot, de mármilyen, ne féljél, az
Úr, Isten népe fölbátorodik, ne féljön, megmondta Jézus azt is a rossz hírek között, hogy lesz keresztényüldözés, gyűlölni fognak titeket az egész világon, én érettem, de azt is megmondta, hogy ha letartóztatnak, akkor se féljél, mert azon órában a Szent Szellem úgy be fog tölteni téged, hogy, és nem is kell gondolkodnod, hogy mit mondjál, mert a Szentlélek fogja adni a szavakat a szánkba. Péter és János is, amikor ott voltak a farizeus vádlók előtt, amikor letartóztatták őket a bíróság törvényszék előtt, akkor is nem gondoltam, most mit mondjuk, János, te figyelj, Péter, most mit mondjak? Hát most azt betiltották az evangélizást, most nem tudom, nem jut eszembe semmi. Nem ez volt. Na jó, azt mondja, Péter, betelvén szent lélekkel. Betel szent szellemmel, azt mondta, hogy inkább Istennek kell engedni, mint embereknek. És nem tehetjük, hogy ne szóljuk azokat, amiket láttunk és hallottunk, mert ők végig ott voltak, szemtanúi az igének, kezeikkel illették, szemeikkel látták, hallgatták, együtt ettek, ittak vele, földi szolgálat alatt, feltámadása után. Nem tehetjük azokat, hogy ne mondjuk, amiket láttunk és hallottunk, és te se teheted, hogy ne szóljál a szomszédodnak, ne szóljál senkinek, és még itt is van egy, ez később van az Exodus könyvében, ez már a végén, a kijövetelkor, ez csak egy kis ízelítő a harcról, az igazi harc ezután kezdődik, és most itt nézhetnél, hogy hát itt már minden zsidó gyereket kiírtottak, és mi lesz, de közben már Isten Mózes gyönyörűen nevelkedett, Isten már Mózes fölkente, fölnőtt a fáraónál, kiúszta a Nílusból, közben már Mózes találkozott a csipkebokorba az Úrral, közben már Mózes beküld te, és jött Mózes a szabadító, és nekünk is így van, ne féljél a haláltól, mert jön Jézus a szabadító, jön, mint Mózes rég, az Egyiptom sugár útján, jön a názareti Jézus, jön a szabadító, dicsőség az Úrnak, és ennek örüljünk, és itt van még egy nagyon érdekes, és azt mondom, két igét lehet, hogy felolvasok, hogy megmaradjon bennetek, hogy még a végén, és ugye utána kezdődik a nagy szabadító, nagy összecsapás, a tíz csapás, és a tíz csapás is egy előkép, mert a Jelenések könyvében ugyanazok a csapások, amikor kibontják a pecséteket, poharakat, trombitákat, ezt láthatod, hogy megint véré lesznek a vizek, akkor megint azt látod, hogy fekélyek lesznek, megint a halál pusztítani fog, megint lesz sötétség, tehát ugyanazok a csapások egy előítéletek voltak, nem előítéletek, élet, hanem már, ami megtörtént egyszer, ugyanazok a csapások jönnek a mennyből az egész világra, a jelenlegi kor fáraóira, antikrisztusra, a világ vezetőire, akik az ébredés ellen harcolnak, de nem tudják megakadályozni, mert Isten kezét senki nem foghatja le, hogy miért tettél így. És ezt is sem foghatták le, és itt most befejezésül csak ezt mondom, így az egész sztoriból, ezt mondom, hogy az utolsó éjszakán Isten azt mondta Mózesnek, és akkor már minden elsőszült meghalt, hogy menjetek oda az egyiptomi szomszédaitoktól, és kérjetek tőlük aranyedényeket, kérjék el az aranyedényeket. Micsoda? Aranyat kérjek a szomszédomtól? Hát az egyiptomiak utálták a zsidókat, ütötték, itt meg gyilkolták, stb. De Isten kedvesítette őket, ember. Hát mekkora nagy dolog, hogy egyiptomiak, igaz, hogy minden házban volt siratás, tehát egy halott minden házban volt, és nagyon sok egyiptomi meghalt, de képzeld, hogy azon az éjszakán, amikor a házában halott van, becsönget a zsidó ember, aki miatt gondolhatta, hogy halott van, és tényleg így van, és akkor azt mondja, hát szia szomszéd, kérnék aranyat, nem adnád ide az aranyadat? És jaj, de kedves vagy, dehogy nem, már mindig is erre gondoltam, hogy annyira szeretném neked adni az összes aranyamat, fülbevalót, ezt, azt, amat. Gyere, apjuk, hol van még, ást ki ott a kertből, hátul eldugtuk, azt is hozd el, és odaadták az aranyakat. De ez nem mese, ez gyermek, ez valóság, ez így történt. És kijöttek nagy gazdagsággal, sok aranyjal, és ez is az evangelizációra, mert a mennyben nem viszünk semmit, gyerekek. Világos, hogy mesztelen jöttünk ki, semmit nem hoztunk a világba, és még ez jó ruhádat is itt hagyod. Hát legalább azt mondod, legalább a mobiltelefonomat hagyd vigyem.
De ott nincs ám nyomogomnyugatás, nincs. Én itt neked aláírom, hogy a mennyben nincs mobiltelefon. De ha mégis van, akkor tévedtem. De szerintem 99%-ra mondom, hogy nincs. Ahogy a kétfarkú kutyapárt mondta Magyarországon, hogy 94%, hogy nem fogunk lopni, ha megválasztanak. Úgyhogy 94%-ra megígérem, hogy nem lesz mobiltelefon, de az biztos, hogy ezt nem viszed a mennybe, a jelenlegi mobilod, semmit nem viszünk a mennybe. Akkor hogy fosztjuk ki Egyiptomon? Hogy mi a kifosztás? Hogy hirdeted az evangéliumot, és a fáraóton minél több ember mellénk áll, minél több ember megtér, és szaporodni fogunk, eltelik velünk az egész ország. Én hiszek egy ilyen ébredésbe, hogy nem csak azt nézzük, hogy az Antikrisztus itt mit szórakozik, a rossz híreket, hanem a jó híreket fogjuk hallani. Hétvégén 10 ember megtért, ennyi meggyógyult, megint megtért, az is megtért, ez is megtért, újból térnek meg, új gyülekezeteket kell alapítani, és elhatalmazunk, szaporodni fogunk, de kezd el hirdetni az evangéliumot, mert olyan idők vannak, hogy a valamikor alkalmas és alkalmatlan időbe kellett hirdetni az evangéliumot, az most van. Nem tudod, hogy lesz-e holnap, nem tudod, hogy mi lesz holnap, most nagyon inog ez az egész világ, most nem kell várni, hogy majd egy év múlva szimpatikus leszek, addig megismernek, és majd egy jó helyzetbe. Nyugodtan nyomja alkalmas és alkalmatlan időbe, nem tudom, hogy lesz-e holnap. Ezt szerettem volna mondani, tehát ettől se kell megijedni, ez szerintem már a legvégére vonatkozik, hogy mindenkit olyanak meg, nem tudtak megölni mindenkit, mert 600 ezer kijött. És ha rólad Isten elhatározta, hogy kijössz ebből a világból, akkor ki fogsz jönni, és ott leszel a mennybe. Ezt Isten határozta el, és a fáraó nem tudta meghiúsítani, hanem találkozott Isten hatalmas erejével. És befejezésül még egy igét olvassak fel, hogy legyen egy jó tanács is a végére, mert még sok jó tanácsom volna, hogyha van egy ilyen vicc a rabbival, de ezt most nem mondom el. Ez pedig a Jakab levél 5. rész, 7. verszak, és Jakab levél 8. verszak. Olvashatjuk együtt is, hogyha jó. Legyetek azért, atyám fiai, béketűrők az Úrnak eljöveteléig, íme a szántóvető várja a földnek drága gyümölcsét, béketűréssel várja, míg korai és késői esőt kap. Legyetek ti is béketűrők, és erősítsétek meg szíveteket, mert az Úrnak eljövetele közel van. Amen. Tehát azt javasolja Jakab, hogy el kell tűrni egy csomó, el kell tűrni a fáraónak a hülyeségeit, el kell tűrni a sanyargantásait, el kell tűrni a gazdasági válságot, de el tudod tűrni, mert Isten nem enged erőn felül kísérteni. Tehát el tudjuk tűrni. El kell tűrni. Jézus is, meddig tűrjelek, még, meddig tűrjünk? Még egy kis időt kell tűrni, hogy le is erre buzdít a Biblia, hogy béketűrők az Úr eljöveteléig, mert a szántóvető várja a föld drága gyümölcsét, a föld drága gyümölcse micsoda? Azok az újjászületett emberek, az üdvözültek sokasága, akik eszes szüzek és bemennek a mennyekbe. Ezek a föld drága gyümölcse, ugye ez az a gabona, hogy Jézus bevetette magát a földbe, és sok gyümölcsöt terem Jézus megváltása miatt, és ezt várja fönn a mennyben, míg korai és késői esőt ad, kap. Tehát itt a Károly fordítás úgy van, hogy reggeli és esteli esőt kap, de korai és késői esőt kap. És ez pedig azt jelenti, hogy a késői eső az tavasszal van, és ősszelvetik el a búzát, akkor is kap, de akkor még semmi nem látszik, és Abcsel 2-ben még semmi nem látszott, és most van a késői eső időszaka, a legeslegvégén, és ekkor is várni kell, mert igazából hirtelen indul be a kalász gabona növekedésbe, és most lesz, hiszem, én még egy nagy esőbe hiszek, egy nagy késői esőbe, ahogy mondtam, hogy az Úr szelleme, kiöntöm az én szellememet minden test. Én ebbe hiszek. Én ebbe hiszek, hogy Magyarországon is most volt egy óriási asszály, itt nem tudom, hogy volt-e, de óriási asszály volt Magyarországon, és most így ősszel megjött az eső, és már mindenki volt száradó. Mezők, fák, nekünk is a ház előtt két nyírfa kiszárad, úgy kiszárad, olyan szárazság, olyan rossz volt nézni, kukoricatáblák, minden volt száradó. És jött az eső, és most minden zöld.
Annyira hirtelenül zöld tud lenni minden. És ezért erre várjál, jönni fog az eső. Mert ezt mondja, hogy maga a szántóvető, az Jézus Krisztus is várja a föld drága gyümölcsét, de legyetek ti is béketűrők. Tehát ő is béketűrő, de legyél te is béketűrő. Jézus is hosszan tűr mérettünk, hogy senki el ne vesszen. Már én visszajöttem volna a helyébe. Hát hogy lehet eltűrni ezt a rengeteg gonoszságot, ami van a földön, de még mindig tűr. Mert látja, hogy még neki, ő látja azt a sok-sok embert, akinek még meg kell térni, és ad még egy jó kis késői esőt, és Isten királyságának ez az evangélium fog hirdetetni az egész földön, bizonyságul ő ellenük, és akkor jöv el a vég. És akkor el fog jönni a vég, vége lesz Egyiptomnak, vége lesz a gonoszságnak, eljön Isten királysága, az egyház megy a mennybe, hatalmas nagy mennyegzőt ünneplünk, akik itt nem voltak annyira eszesek, azok itt még küzdenek, az életükkel fizetnek, de nagyon sokan még megmenekülnek, az Úrnak még Izraellel is van egy játszmája, de ez egy 3,5 éves időszak, akkor mi már nem leszünk itt, a harag elől ragadtatik el az igaz, meg van írva, hogy nem haragra rendelt bennünket az Isten, hanem hogy üdvösséget, szabadulást szerezzünk. Tehát minket nem harangra, nem az antikrisztusi haragra teremtett Isten, azokra a nagy csapásokra, azok elől ragadtatik el az igaz. És ott leszünk a fénybe, ott leszünk a mennyegzőn. El fog készülni a egyház, ahogy mondtam már. A Noé bárkánya is elkészült, és Jézus is elkészíti a mennyasszonyát. És ahhoz is kell még jó nagy kenet, egy jó kis késői eső. És én is ki szeretném még fosztani az Egyiptomot. Reinhard Bonnke azt mondta, hogy ha még egy órája lenne az életéből, akkor tudod, mit csinálna? Kérne egy nagy bablevest. Nem. Azt mondta, hogy ha még lenne egy napja, vagy egy órája, utolsó napja, akkor Uram Isten, adj még egy hatalmas evangelizációt, hogy kifosszuk a poklot, és betöltsük a mennyet. És nekünk is ezt kell csinálni, hogy még azért van értelme az életünknek, hogy mentsünk meg még egy embert. És egy másik Isten emberének ez befejezésül, így lesz talán kerek, és ezt tényleg befejezésül mondom el, hogy egy másik Isten embere, az is egy nagy gyülekezet pásztora, annak is az apukája már pásztor volt, és nagyon sok gyülekezeti házat épített. És ott voltak, amikor már végelgyengülésben volt, és nem betegsége volt, csak végelgyengülésben, ott vigyáztak az ágyánál, és ott ültek az ágyánál. És az apuka már tök el volt gyengülve, és várták, hogy hát megy a túlvilágra, de teljesen keresztény volt, megy az Úrhoz, stb. És akkor egyszer csak az apuka fölül, és akar kimenni. És akkor mondták, apuka, feküdj már vissza, tessék, megijedtek már semmi erre. Apuka, feküdjön vissza, tessék vissza, nem, én fel akarok el, mennem kell. Apuka, és ezt ott nyomogatták vissza, nem tudták. És akkor kérdezte, apuka, hova akar menni? Megmenteni még egy embert. És akkor mondta neki a fia, hogy nem, hát most nem tudsz, itt vagyok az ágynál. Jó van, fiam. És akkor rátette a kezét, és imádkozott érte, hogy minél több embert megmentsen. És lett egy hatalmas gyülekezete. Hát nekem még így nem tette rám az apám a kezét, de Németh Sándor rátette. De hát képzeld el így indulni. De ez egy nagyon fontos, hogy azelőtt mentsünk meg még fosszuk ki Egyiptomot. Még szaporodjunk, még szüljünk, teljen meg velünk az ország, teljen meg újjászületett keresztények. Hát hallottam, hogy hány ilyen karizmatikus gyűli van ebbe a városba. A szent irigység elfogyott, felfogod. Nincs ilyen, hogy szent irigység, mert senki nem irigy. De mégis ez, hogy ennyi karizmatikus gyűli van csak ebbe a városba. Meg itt románul is énekeljük a dicséretet. Román gyűlés van, roma gyűlés van, minden gyűlés van. Hát öcsém, dicsőség az Úrnak, de azt kívánom, hogy ti is még nagyon sokat szaporodjatok. Az Úrnál ezek számok vannak, hidd el, 600 ezer csak abból egy kis népből, 70 emberből, akkor hidd el, hogy ebből a nagy sokaságban annyi ember született, Isten azt akarja, hogy megteljen velünk az ország, elhatalmazódjunk, fogadni késői esőt, mert a szántóvető várja a föld drága gyümölcsét, ti pedig erősítsétek meg a szíveteket, mert Mózes is erős szívű volt, látta
láthatatlan, és semmi rossz hírtől ne féljetek, szíved erős, az Úrban bizakodó. Az Úrban bízunk, ne engedjünk be egy félelmet se, ne engedjünk be a félelem érzéseit, gondolatait, híreit, hanem nekünk meg kell menteni még egy embert. Köszönöm nagyon, hogy elhívtatok, itt nagyon nagy áldás itt lenni, itt van a kijelentés szelleme, a dicséret szelleme. Jó itt nekünk lenni, építsünk egy pár hajlékot. Köszönöm szépen, sziasztok, áldja az Úr!